szeretnék bizonyságot tenni a gyülekezetnek arról, hogy milyen gondolatokat helyezett a szívembe az Úr ezekben a napokban. Így az év vége fele én is nagyon fontosnak tartom azt, hogy egy kicsit visszagondoljak az évre, hogy kiértékeljem, hogy milyen volt ez az év. És ezt meg is tettük így együtt a fiatalokkal. Múlt héten tartottunk egy ilyen képes beszámolót, visszatekintést arról, hogy milyen alkalmaink voltak, számos konferencia, ifjú vasárnap, evangelizáció volt megszervezve ebben az évben, és így ahogy végignéztük a képeket, hát nagyon hálásak voltunk azért, hogy ilyen jó lehetőséget adott az Úr arra, hogy közeledjünk hozzá, érezhettük azt, hogy tényleg megáldott ezeken az alkalmakon. Aztán pedig lehetőségünk volt visszagondolni arra, hogy nekünk személyes életünkben milyen fontos mérföldkövek voltak, mik voltak a legemlékezetesebb pillanatok, és én is így visszagondoltam ezekre, és sok olyan dolog volt, sok olyan dolog eszembe jutott, amiért hálát adhattam Istennek, és láttam az ő gondviselését egész évben, láttam azt, hogy ő szeret és foglalkozik velem. Az egyik célkitűzésem erre az évre az volt, hogy olvassam ki a Bibliát elejétől a végéig egy év alatt, és az Úr segítségével ez sikerült is, és elmondhatom, hogy ebből is nagyon sok áldás származott. És így, ahogy követtem ezt a bibliaolvasó tervet, így jutottam el ma a Malakiás könyvének a 3. részéhez az Ószövetségben, és innen szeretnék felolvasni egy igeverset, amely megragadta a figyelmemet a mai csendességemben. Malakiás 3, 6, 7. Így hangzik: Én az Úr, nem változtam meg, de ti is Jákob fiai maradtatok. Atyáitok idejétől fogva eltértetek rendelkezéseimtől, nem tartottátok meg azokat. Térjetek meg hozzám, és én is hozzátok térek, mondja a seregek Ura. De ti ezt kérdezitek, miből térjünk meg? És amikor olvastam ezt az igét, egy kicsit megálltam, és úgy elgondolkoztam, hogy vajon ez az ige szólhat hozzám is? Én már az Úr gyermeke vagyok, de azt láttam, hogy Isten nem a pogányoknak szólt, hanem elsősorban az ő népének. És ugyanígy gondoltam, hogy akkor ez az ige rám is érvényes lehet. És bennem is feltevődött a kérdés, hogy jó, de akkor miből kellene megtérjek? És éreztem, hogy ez az ige azért úgy megvizsgál és bűnvallásra, bűnbánatra késztet engem, és el is kezdtem imában bűnbánatot tartani. Ilyenkor általában van egy olyan késztetés bennem, lehet, hogy a testvérek is elismerték, hogy hajlamosak vagyunk arra, hogy így általános bűnbánatot tartsunk, ugye egy kalap alá vegyük az bűneinket, és ugye elmondjuk Istenem, te látod azt, hogy bűnös vagyok, kérlek tisztíts meg minden bűnöttől. És én is így kezdtem nagyjából az imát, és aztán éreztem, hogy a Szentlélek azt mondja, hogy ez nem igazi bűnbánat. És éreztem azt, hogy arra késztet, hogy konkrétan halljam meg azokat a dolgokat, amelyek a szívemet esetleg terhelik. És így kértem, hogy juttass eszembe a bűnöket, amelyeket szükséges megvallanom. És így kimondtam konkrétan ezeket a dolgokat, és éreztem, hogy az Úr munkálkodik bennem, és felszabadul a szívem arra, hogy őt tudjam imádni. És a kérdésem most a gyülekezet felé az, hogy szólhat-e ez az igevers hozzánk a gyülekezethez a mai estén. Térjetek meg hozzám, és én is hozzátok térek. Mik azok a dolgok, amelyeket így az év végén jó lenne, hogyha letennénk? Én hiszem, hogy az Úr azt szeretné, hogyha a bűnöket, amik terhelnek, nem vinnénk át az új évbe. Úgy gondolom, hogy a bűnök olyan dolgok, amelyek visszahúznak bennünket, elválasztanak Istentől, olyan, mint valami nehéz vasláncok. És olyan jó lenne, hogyha a mai este, még évfél előtt találnánk arra néhány percet, hogy elcsendesedjünk, kettesben legyünk az Úrral, és konkrétan kimondjuk ezeket a dolgokat. Akkor is, hogyha fáj az, amikor így konkrétan megnevezzük, vagy kimondjuk a bűneinket, szükségesnek találtam ezt magamra nézve, és erre bátorítom a gyülekezetet is. Aztán, amikor így kiértékelem az évet, az is bennem van, hogy előre tekintsek. És tavaly szilveszterkor a fiataloknak beszéltem
az okos célkitűzésekről. Nagyon fontosnak tartom a célkitűzéseket az életemben nézve. Most nem célkitűzésekről szeretnék beszélni, viszont hiszem azt, hogy minden év, amit kapunk Istentől, az egy nagyon nagy ajándék számunkra. És úgy gondolom, hogy Istennek van egy elképzelése arról, hogy hogyan tudnánk azt az évet a legjobban eltölteni, hogyan tudnánk azt a potenciált, amit ő belénk helyezett, a legjobban kihasználni, a legközelebb kerülni hozzá, és leghasznosabb eszköz lenni a körülöttünk levők életében. És szeretném, úgy megfogalmazódott bennem az a vágy, hogy ebben az előttem álló évben szeretném, hogyha tényleg azt a nagy lehetőséget, amit Isten belém helyezett, meg amit a testvérekben helyezett, azt a lehető legtöbbet hozzam ki belőle, és szeretnék közelebb kerülni Istenhez. Várjunk arra, hogy megtapasztaljam az ő erejét a hétköznapokban, hogy megtapasztaljam azt, hogy ő munkálkodik bennem és általán is, itt a gyülekezetben is. És hogyha ez a vágy bennünk van, mondjuk el Istennek ezt is imádban, és hiszem, hogy ő ezt értékelni fogja, és kérjük azt, hogy engedjen egy kis bepillantást abba a tervbe, abba az elképzelésbe, amit ő a következő évre nekünk szán az életünkre nézve, hogy tudjunk ráhangolódni Istennek a tervére, tudjunk abba beleállni és abban haladni, és akkor hiszem, hogy egy nagyon áldott évünk lesz, és Istennek megtapasztaljuk a jelenlétét és a munkáját minden nap, minden lépésünkben. Ezt kívánom magamnak is, a gyülekezetnek is. Amen.